Először is gratulálok neked a világkupa győzelmethez, és köszönöm szépen, hogy beengedtél az autódba. Mi a különbség a városi vezetés és mondjuk a versenypályán való vezetés között? Hogyan tudsz átállni? Hát azért egyszerű. Én 17 évesen már megszereztem a jogosítványomat, és sokat vezettem családi autót. Ugye édesapám szerintem érezte rajtam, hogy szeretek vezetni, meg hogy érdeklődök az autók iránt, úgyhogy mire elkezdtem versenyezni, már volt bennem. Hát most nem akarom számszerűsíteni, de sok utcai kilométer. A versenyautó meg azért nagyon más, mert egyrészt ott ballábbal is kell fékezni, meg az egy más tudatállapot, tehát hogy nem nehéz meghúzni a határt a között, hogy most valaki beül a családi egyterűbe, és akkor nem a versenypályán kell közlekednie, és a között, hogy akkor tényleg kialszanak a lámpák, és nyomni kell neki. Szerintem kis lépésekben, de javul a közlekedési kultúra Magyarországon, de még van tere a fejlődésnek. Én alapvetően azt látom, hogy nagyon, nagyon türelmetlenek itthon a sofőrök. Mit szólnál, hogy vinnánk egy kávét? Jó ötlet, szeretem a kávét, nagyon. Akkor menjünk. Itt vagyunk azon a helyen, ahonnan úgymond indultál. Milyen érzés ugyanott kávézni, ahol egyetemista korodban? Nagyon jó érzés. Szerintem lassan 10 éve, hogy én itt utoljára megfordultam, és ez is beugrott, hogy ez volt szerintem ez az asztal. Ami még lehet, hogy ugyanaz, mint a 10 évvel ezelőtti, ahol a legtöbb időt töltöttem. Nagyon jó emlékek kötnek engem ide a közgázhoz, úgyhogy jó érzés volt most visszajönni. Apropó emlékek, azt olvastam, hogy a verseny után az első emlék, az első gondolat, ami felugrott nálad, az pont egy egyetemi emlék volt. Mi volt ez pontosan? Ez még korábbi, ez még a pollákos évekhez kötődik, akkor hát az Ulánvárosi albérlet, meg ahogy ott hát gyakorlatilag éjszakákat sokszor szimulátoroztam, készültem a következő versenyre. Sok ilyen nagyon régi emlék beugrott, és tényleg furcsa, hogy nem feltétlenül a pályafutásom első éveiből, hanem az azt megelőző időszakból, még az első főiskolai évekről mondjuk a pollákon. Amikor szimulátorral játszottál, vagy igazság szerint azt mondhatjuk, hogy egy számítógépen játszottál ilyen játékokat? Most ilyen trendi szimulátornak hívni, akkoriban ilyen számítógépes játékok volt a... Akkor gondoltad, hogy most oda fogsz jutni, ahol most vagy? Nem, tök őszintén. Meg nem is azért játszottam, mert arra gondoltam, hogy ez egy jó kiugrási lehetőség, hanem azért, mert élveztem, meg jó volt ugye más jó játékosokkal úgy a virtuális térben összemérni magamat. És én ezt elsősorban azért csináltam, mert ebben a virtuális térben tudtam kiélni a versenyzéssel kapcsolatos vágyaimat. És melyiket szereted jobban, élőben vezetni, vagy pedig szimulátoron játszani, úgymond? Élőben azért jobb. Nyilván más nyomás alatt teljesít az ember, más impulzusok érik. Kicsit visszakanyarodva az egyetemi éveidhez, vagy az egyetemen megszerzett tudásodhoz, mennyire tudod hasznosítani ezt a mindennapjaidban a munkád során? A közgázdas ismereteket tudom. Itt alkalmazott közgazdaságtan szakon kezdtem, és akkor pénzügyön folytattam. Azokat a tárgyakat, például statisztika volt egy ilyen tárgy, amit emlékszem, hogy az elején nagyon nem szerettem, és akkor szépen lassan megszerettem, és tudtam is hasznosítani, meg hát nyilván a pénzügyi ismeretek szerintem nem feltétlenül csak nekem, hanem így a mindennapokban bárki számára hasznosak lehetnek. A pollákos időszakból meg az előrehaladott matematikai meg számítógéppel kapcsolatos ismeretek legfőképp abban segítettek, hogy a telemetri adatokat úgy megfelelően tudjam elhelyezni és kezelni. Milyen érzés volt a világkupa utolsó versenyén ott állni, és várni, hogy elinduljon az autó? Hát ez egy nagyon-nagyon hosszú néhány perc volt, sőt nagyon hosszú nap volt, mert emlékszem, hogy nagyon rosszul aludtam szombatról vasárnapra, úgyhogy én ezt a szombatot meg a vasárnapot kicsit így együtt kezelném. Ugye a legnehezebb pillanat az valóban az volt, amikor hát a harmadik futamon ott vártam a rajtot, és a formációs kört megelőző 10 percben észrevettük, hogy probléma van az autóval, és egyáltalán nem voltam benne biztos, hogy egyáltalán el tudok rajtolni. És ez nehéz és nagyon hosszú néhány perc volt, de nem tudom, most így ezek az emlékek is azért valamennyire megszépülnek.
Mik a további terveid? Szeretnék még versenyezni. Én érzem magamban a motivációt, meg a lendületet, hogy még néhány évig folytassam. Úgyhogy, ha most tippelnem kéne, akkor azt mondom, hogy még 2-3 évig ezen a szinten tudok majd versenyezni. Hogy utána mi következik, azt egyelőre még nem tudom. Ugye ez függ a gazdasági környezettől is, meg függ attól is, hogy én milyen irányban változom, mint ember. Sok dolog van, ami érdekel a versenyzői léten kívül is, úgyhogy meglátjuk. És hol tervezed a további életedet? Én szeretem Pécset. 17 éves korom óta itt laktam. Az összes barátom, a gyerekkori barátok, a közeli ismerősök engem Pécshez és Himesházához kötnek, úgyhogy remélem, hogy még akkor is, hogyha mondjuk felköltözünk Budapest vonzás közvetében, hogy sokat tudok majd visszajárni. És ami a szakmai pályámat illeti, én nagyon jól érzem magam a jelenlegi csapatomnál, a Hyundai-nál. Én köszönöm szépen, és sok sikert kívánunk a következő idényre is. Köszönöm.